Sziasztok, kockák! Megjöttek az új képregényeim, de a Brexit-tel kapcsolatos félelmeim is beigazolni látszanak. Lássuk, hogy miért. Nos, ahogy már említettem, megjöttek a képregényeim. Itt van. Egy kis stolccal, ahogy szoktuk még azért mondani. De a Brexit miatt vannak komplikációk, igaz, hogy a Covid és a rossz időjárás miatt is. Ebben a pillanatban Anglia felől Európa felé nem csak a magánszemélyeknek, hanem a cégeknek is elég nehezen jönnek az anyagok. Például van más ismerősöm is, aki hasonló problémákkal küzdött. A Brexit miatt a problémák azok inkább oda adódnak, hogy megnőtt a papírmunka a szállító cégek számára, és így több pénzt kértek el, tehát már decemberről januárra egy drágításon átmentek, és úgy néz ki, hogy februártól még egy drágításon át fognak menni a szállításhoz. Itt még keresik a cégek is a megoldásokat, hogy melyek a legjobbak. Azon kívül, ami még probléma az az, hogy ezután, ami Angliából jön, arra nem kell vámot fizetni, tehát ez igaz, csak arról nem beszél senki, hogy áfát kell fizetni. Tehát például, ha Angliából könyveket rendelsz, vagy folyóiratokat, képregényeket, akkor idáig nem kell kifizetni az áfát, mert az Európai Unión belüli kereskedelmi egyesség a határmentes zónában mindenki, amilyen országból rendelt, olyan áfát fizetett, de most igaz az új rende, hogy a Brexit megtörtént, és Anglia már nem az Európai Unió tagja, ezért mindenre ki kell fizetni az áfát. Kicsit gyanús az egész, mert a törvényt lehet úgy értelmezni, hogy csak 5% áfát kéne fizessünk, vagy úgy, hogy 19% áfát kell fizetni. A cégek, a DHL, amelyik hozta nekem a képregényeket, a 19% áfa mellett döntött, tehát azt mondták, hogy az 5% az erre nem érvényes. Még ezen próbálok egy kicsit dolgozni, gondolkozni, hogy lehet biztosra venni. Vágjunk bele, lássuk, mit kaptunk. Az első. Chris Claremont Anniversary Special. Ez egy külön kiadás képregény, amelyik Chris Claremont ünnepeli. Chris Claremont több mint 20 évig, a 70-es évek közepétől a 90-es évek közepéig írta az X-Men történeteket, valamint más történeteket is a Marvelnek, és ez annak az ünneplő kiadása. A Sword 2-es szám. Az első szám nekem nagyon tetszett, ami nem tetszik, és azt hiszem, hogy egy másik videóban már említettem, az az, hogy a következő 3 szám a King in Black Pókember történettel, Venom történettel kapcsolatos. Lássuk, milyen kitartok egyelőre mellette. Igen. Következő a Monstrous univerzumból egy miniszéria, a Talk Stories, ahol ilyen összekötő a nagy sztoriban most szünetet tartanak, és egy ilyen összekötő 2 részes minisorozat mellett döntöttek. Ez a második rész az illetőből. Origins, 3. szám. Nagyon tetszik az első 2 szám, de nem akarok véleményt kialakítani addig, ameddig nem fejeződik be a sorozat. 6 részes minisorozatról van szó, várom a következő 3 számot. Már 2 volt, egy jaj. Igen, egy nagyon aranyos karácsonyi szponborító. Igaz, tudjuk, hogy a szponnak és a karácsonynak sok köze egymáshoz nincsen. Éppen ebből kiindulva szerintem jó pofához sikerült. Következő. Az utolsó LR szám. A Pókembernek párhuzamosan a fő sztorival futott egy ilyen LR sorozat is, amelyik a mellékkarakterek történetét követte addig, ameddig a fő történetvonalon Pókemberként rendel harcolt. Elég jó. Tehát nekem tetszettek ezek az LR számok, sokkal jobban tetszett, mint a fő Pókember sztori, az az igazság. Star Trek Voyager, Seventh Reckoning, utolsó előtti szám, majd mondok egy véleményt, amitán vége a sorozatnak. X-Men, 16-os szám, volt igaz a Ten of Swords minisorozat az X-Men képregényeken belül, és ez végre valahára az első szám, amikor már nem a minisorozattal foglalkozunk.
The Dreaming Waking Hours-nak a legújabb száma, a Sandman univerzum sorozatáról van szó. Most egy ilyen átívelő sztori van, mert volt az első 5 számban az első nagy sztori, állítólag 12 részes a sorozat, és az utolsó 5 számban lesz egy második nagy sztori, és van 2 szám a 2 között, amelyikben valami kisebb történetet követ, hogy pontosabban mit, még nem tudom, igazán most kaptam. Amazing Spider-Man 56-os szám, vége a Kindred sztorinak, következik egy Kingpin, vagyis egy vezér történet. Egy érdekesség. Tehát nem tudom, ti hogy vagytok vele, olvastátok-e a Solid Bloodnak az első 16 számát? Hogyha olvastátok, mondjátok el nekem is, mi történik benne. A Solid Blood, ez gyakorlatilag Robert Kirkmannek a agyszüleménye. Ő úgy vezette fel a képregény eladóknak, hogy egy párhuzamos dimenzióból került elő. Ez a történet 17. része, és persze az első 16 szám nem jött át hozzánk a párhuzamos dimenzióból, ezért be kell írjuk ezzel. Az internetes vélemények alapján nagyon-nagyon 90-es évek képregény hangulatát idézi ez a képregény. Érdekesnek tartom az ötletet, hogy csak így a semmiből valaki bejelent egy képregénynek a 16. számát. Amazing Spider-Man, mutassam jobban, a Last Remain Story-nak a epilógusa. Batman, Catwoman, 2. szám. Az első szám nagyon jó volt, kíváncsian várom a folytatást. És tavalyi év egyik legjobb borítója. Tehát ez a borító fenomenális, az Amazing Spider-Man-nek az 55-ös száma. Patrick Gleasonnek a borítója, Patrick Gleason műve szerintem brutál jó, és most azóta már pár variáns megjelent ennek a variáció egy témára. Carnage és Venomban is került már egy ilyen borító, de annak ellenére nem sajnálom. Ez az első, az eredeti, és nagyon-nagyon keresett. Blade Runner 2029-es, második száma. Aki szereti a Blade Runnert, annak kötelező olvasmány, nagyon-nagyon jó, és nagyon jól követi a filmnek a sztoriát. A tavalyi év nagy DC eseménye vége, ez az utolsó szám, a Death Metal 7. száma, amikor ki is derül, hogy mi történik a DC univerzummal. Spoilerekből tudok egy-két apró részletet, de próbáltam nagyrészt elkerülni a spoilereket. Garantálom, hogy ez lesz az egyik első, amit elolvasok. Az e-havi képregényekből természetesen. The Last 52, War of the Multiverses, ez a Death Metal sorozatnak egy kiegészítő sorozatának egy része. Ez az utolsó előtti történet, amelyik a Death Metal 7-es szám előtt jelenik meg. Meglátjuk milyen. És még egy Death Metal The Secret Origin. Hasonlóképpen ez is egy kiegészítő sztori a fő sztori vonalhoz. Nagyon-nagyon jók voltak a kiegészítő sztorik, tehát a DC nagyon eltalálta a Death Metal sztorikat. Reméljük, hogy ezek is hozzák a formájukat. Igaz-e, közben az 5. szezon az Amazonon lement, és tudjuk, hogy a 6. szezon lesz az utolsó, de az X-Men képregény sorozatnak a második része az gyakorlatilag a 4. és az 5. szezon köti össze. Majd, amikor egyszer újra nézem az X-Men-t az elejétől, akkor majd úgy fogom csinálni, hogy a 4-hez, mikor elérek, akkor ezeket újra olvasom. Addig is el fogom olvasni külön. Még van egy pár szám. Batman Detective Comics 1033-as, ez a Future State események előtt az utolsó Detective Comics képregény, január-februárban Future State képregények jönnek, beszéltünk már erről, és még beszélni fogunk, amikor én is kapok a Future State képregényekből egy pár héten belül, addig is mind érdekesség. Generations Shattered, szintén a Death Metalnak az egyik következménye. Megmondom őszintén, nem tudom, miről szól. Annyit tudok róla, hogy ez az 1939-es Batman szerepel benne, és itt megáll a tudomány. Remélem, hogy nem csalódom, de jó vaskos, vastag képregényről van szó. A Doctor Who-nak a
Harmadik száma, 4 részes sorozatról van szó. Állítólag, nem tudom sajnos, egyelőre úgy néz ki, hogy 4 részes sorozat lesz, mert áprilistől jön egy Doctor Who Missy nevezetű másik sorozat, és ugyanez az alkotó csapat hozza ki ezt a Doctor Who képregény sorozatot, szóval, hogyha nincs vége ennek a sorozatnak, akkor egy pár hónapig így is szünetel. És az utolsó képregény erre a hónapra, és ezt el is felejtettem, hogy egy Future State képregény ezzel a rendeléssel jött. Ez nem más, mint a Future State Harley Quinn nevezetű képregény. Ennyi erre a hónapra. Hamarosan beszélünk még képregényekről, ha minden igaz, már jövő héten lesz a májusi előzetes, és majd csinálok egy top 5-öt, hogy ezekből a képregényekből melyik volt az 5 kedvencem. Lássuk, hogy mire jutunk. Lássuk, hogy a Solid Blood első 16 számát nem olvasva, a 17. szám mennyire lesz érdekes, benne lesz a top 5-be. És hogyha akarsz nyerni valamit, hallgass meg a következő üzenetet. Sziasztok! Szeretnéd megnyerni ezt az X-Factor Epic Collection könyvet? Jó kis vaskos. Na mit szólsz? Ha igen, akkor egyszerűen amit kell csinálni. Azokon a videókon, ahol reklámozom, hogy ez egy nyeremény, kommentálj, lájkolj, és hogyha nem vagy feliratkozva a csatornára, iratkozz fel. Amikor a csatorna eléri az 1000 feliratkozót, tudom, hogy nem lesz holnap, de nem sietünk. Amikor a csatorna eléri az 1000 feliratkozót, kiválasztok egy videót azok közül, ahol ezt a nyereményt promováltam, és egy random YouTube komment generátor segítségével kiválasztunk egy nyertest, a kommentelők között természetesen. Ahhoz, hogy a kommentelőt validáljuk, feliratkozva kell legyen, és kellett lájkolja a videót. Nagyon egyszerű. Kommentelj szépen, hogy milyen képregényeket vásárolsz, melyek a kedvenc képregényeid, mit szeretnél többet látni a videóimba. És ennek függvényében lehet, hogy pont téged sorsollak ki. Sok sikert!